Rekordulj? Rekordulj, bazd meg csak. Hány perc van? 25. Ki kell üríteni. Hány óra? Na. Nem olyan. Dosta je bilo tuge I bola, pusti da preživimo, pa života pola. Na most majd faszikám könnyű. I mujo kaka velika, kaki Nézd azt a kamen. platformot ott kint, bazd meg. Terasz. Ja. Egy az egybe, bazd meg. Kettő, három. Nem látod ott, ahol kiáll? Ja, látom. Terasz. Oda ne menjünk rá hatan. Ha? Oda ne menjünk rá hatan. Na lehet, hogy egy-kettő lent találjuk hozzá. Milyen boldogos voltunk, hogy ilyen volt azon. Tényleg itt hagyta valaki a mai száját, bazd meg. Úgy ját, nem? Hallod, legközelebb hozzunk valami jó vastag kötelet, bazik, a főmegyünk, ne kelljen lejönni. Nézd, itt már a fű is nő. Az itten megindultak ezek a kövek elég jócskán. Jaj, a falling rock, ha? Téted a Dead Horse az amúgy van fönt alaz a falon kint? Nem tudom. I don't have a clue. No. Tudod, hol kell megnézni? Lent van térkép. Google Earth-be. Google. Itten csak a lábodat bírod elkúrni, ha véletlenül rosszul ülsz. Itt a barlangunk. Lakott az ősember. Szerbia. Mit látsz a szemembe? Igaz ember vagyok. Sötétséget látok. Finally Dublin. Ez is okos, hogy most nem. Hát ők szeretnek találkozni Mountain Lion-ökkel. Lion mondta. Most már örül. Na mi van, megyünk vissza, ha? Most már mutizik a szája. Hát de kettő van föl. Egyet mondjatok, mert mindig egyet mondtak. Hát de kettő van föl itt. Na hunnen egy van, mindig egy. Mindig egy van. Akármikor kérdezed. Nekünk is most még lefelé van egy. Az autóig? Van annyi. Egy. Az nem olaj, az víz. Ez olajfasz. Olaj? Olajfasz. Valami. Ez valami sűrűbb. Ja. Mr. Zsolt Ewing. Pronašao Ez szerintem víz. Pronašao je. Oh, yeah. Bípőjétek ki onnan. Zsolt Ewing. Bípőjétek ki most. Na, ez jó fog járni abban a rövid naprágban. Ott fent több vagy neki az utat. Én is azt hiszem. Melyik? Kettő van. Mind a négy. Mind a Louis, mikor indul, benéz. Hello people!
Az Alen mondta múltkor, kinyitott a hátsó ajtót. Hello people! A Louis. Hey folks! Szerinted a Grand Canyon mellett meg hajkolni minden? Azok ott végig van ilyen trail. Nincsen hó. Két Volkswagen. Hallod? Nem nehezebb, de körülbelül ilyen 8 hosszabb. Hát 8 óra hossza. Hallod, Csápi? 8 óra hosszás a Grand Canyon meghajkolni. Aha. Vagyis attól függ milyen tempóval, lehet több is. Mi tempónkkal szerintem egy napig csinálnánk. Nem elég nekik ők a normálisok, nem nekik a legbrutális. Ha most hikingolni jöttünk, bazzik, nem a trailen menjünk. A trailen? Ja. Nem értek is többet? Line Team Maunok. 4 kézzel. Itt vannak a... Mi vagyunk bazziga, hogy hívják a... Line Team Maunok. Egyik kecskék, a Bighorn Sheepsek. Azok is így jönnek le. Ott jön a Bighorn Sheep. Kiugrok a szíjem elé! Line Team Maun. Azok nem ugrálnak ki a szíjemi elé. Azok okosak. Még fejánít, bazd még. Azokat a kosokat, amik lejönnek, a hegyiket. Kibaszott őzek, meg az elkek. Itt van, amit megmart a Maci, érted? Ezt tudod, hogy még fogták, hogy megfogták. Maci végig nyalta. Ezek a kövek, ezek szerintem megindultak ide lefelé, azért van így elzárva. Megindultak? Nem, komoly. Kövek megindultak hajkolni, érted? Jött a Hulk és elrendezte, hogy legyen trail. Smash. Azért Grand Canyonban nem hiszem, hogy így mész. Csak hosszú. Nem így mész, csak hosszú. A Grand Canyonban bazd meg lóval le lehet menni, érted? Mert van hiking úgy csinálva, nagyon fasz, igaz, hogy végig. De lóval viszik le a pályát. Ez egy ilyen. Szóval, ló jelzem már nem nagyon jó, igaz. De hogy is kéne. Tevéve! Tevéve! Pupu tevéve! Hűt az adrenalin. Hey! We are shortly down! We're done. Mr. CME, are you a guest service driver? Who's that? Who's that? What's that? Can you say it again? What's that again? What's that again? Szédülök addig, ahol a síkságon! Milyen vajdasági vagy a vízból! És megcsináltuk! Látod, itt van a Deep Force. Nem Deep, hanem Dead, nem? Az így mehet ide volna. Ja, és ez lejött volna azt hiszem vissza. Ja. Nem biztos, akkor nagyon nem Mondom neki, hogy itt van Dead Force. Force Dead. És akkor Dead Horse Creek, faszikám! Az Creek, nem látod? Dead Horse Creek. Én azt hiszem, hogy pedig visszajön, mert ez is Creek. Dead Horse. Mit ír erre Dead Horse? Nincs is rajta a térképen, azért mert látod, mész arra, Ja. trail, és még mész fölfelé. Ki tudja meg. Messzébb van a Hanging Lake-től sokkal. De nem is írod, miről van szó? Hallod, azért Én nehéz. megittam 2 sört tegnap. So sir, give us an interview. How was the hiking? Actually, it is really nice. Actually, we I did it twice. That was my second time, you know.
But this time was much better, and it was gorgeous. It was beautiful. And fuck Igor, you know, because he's crazy. Okay. Because he doesn't want to come Who's because he Igor? did it. Who's Igor? My cousin. Ah, okay. And, his And you, brother. sir? And his brother. And you, sir? Can you tell me some experience about the... Can you tell me some experience about the hanging lake? It's unbelievable. It's gorgeous. It's beautiful, and it was hard. It was awesome. Yeah, awesome. It was awesome. Yeah, and it was really hard to go up there. Okay. It was hard. And it was really fun to come down. Okay, and this young boy here, can you give us some interview about the hanging lake? It was one of the best places I ever seen in my entire life. One of the best places. Well, what the fuck? You haven't traveled anywhere else? Yeah, actually. We are going now to the Actually, River Colorado. actually, you know, let's say. I saw you last time. Okay, I hear ya. Band I'm listening. Just You was give me a the driver second. of I Band have to remember 33. for the words. And Ah, you you have are to find the always words. on Okay, the well, say it on you know, on a language that everybody understands. Speak Serbian then, you know. Yeah. Mostaj bre u pizdu materinu. So you like it, huh? River Colorado, and that's Yeah, there. that's it. That's my opinion. What I'm thinking. Okay. So let's wait. Let's see this young man. He hasn't given us an interview about the hanging lake, sir. How did you like the It was fucking awesome. awesome? Awesome. It was awesome. It was a long trip Evo, up, awesome. but Slušaj, nam nisam. Alan did it. Was Long a trick beautiful up, sight. but Alan did it, so Everybody can do it. everybody can do it. You think so? Okay. Okay. Jebeš mi sve u pičku materinu bilo naporno, integrativno za ali je off-road, vrijedilo. Okay, people. See, this is the River Colorado, and that's there. That's the I-70 interstate, and Zsolt always driving the Band 33 on that highway. Tell me something. Tell me something. What river is this? Das ist der Tunnel. Yeah, Der yeah. Tunnel. Der Tunnel. This is And River it's Colorado. The tunnel is River going all Colorado. the way throughout the fucking mountain. Mountain. This river cut out Grand Canyon as well. Okay. Awesome. Bazd, ez is